Sok szeretettel köszöntelek az otthoni élményfestésen. Mándi Szilvia vagyok, az Átmenni a Raj Stúdió megálmodója, és most én fogok segíteni neked megfesteni ezt a csodás képet. Jó kikapcsolódást kívánok! Nézzük, hogy mire lesz szükségünk ahhoz, hogy elkészítsük ezt a festményt. Kelleni fog nekünk ecset. Én ide tettem fel egy nagy lapos ecsetet, egy kisebbet, illetve egy tűhegyű ecsetet, egy szivacs, ez egy konyhai mosogató szivacs, és ebből vágtam le egy ilyen csíkot, papírtörlőkendő, egy vizes bödöl, illetve festékek. A tányéromon van fehér, türkíz, kék és ilyen nagyon sötét kék festék. Ha nincs otthon kikevert vagy tubusos türkíz festékünk, akkor ki tudjuk keverni. A kékhez adjunk hozzá fehéret és sárgát, és így kapjuk meg ezt a türkis színt. A háttérhez én csak ezeket a színeket fogom használni, de ha valaki esetleg más színű hátteret szeretne, nyugodtan lehet tenni vele rózsaszínt is, vagy dilát, amelyik szimpatikusabb. A festményünkkel úgy fogunk haladni, hogy előbb elkészítjük a hátteret, meg a kislányt, és utána hagyjuk, hogy megszáradjon. És majd miután megszárad, utána ragaszgatjuk föl rá a tollakat, illetve a gyöngyöket. Nagy lapos ecsettel fogom kezdeni, és a háttérhez nem kell nagyon vizezni az ecsetet, úgyhogy én jövök is ezzel a kékkel, és elkezdem föl vinni a festéket a vászonra, így. Nem kell most arra figyelni, hogy hogy kenjük föl a festéket, tehát, hogy melyik irányba mozdul az ecset, ilyen kis X-eket is lehet föltenni, teszünk föl sötétkéket, türkiszt, illetve egy kis fehéren, és amikor elkészült egy nagyjából ekkora terület, akkor fogom a szivacsomat, így összecsípem a végét, és rányomkodom a festéket, vagyis hát a festékre. Nem húzogatom rajta, csak rányomom és felemelem. Ugye ezzel összedolgozzuk a festékeket, és egy nagyon szép márványos hatást érünk el. És ha ez megvan, jöhet a következő terület. Lehet bátran felváltva, aki világosabb hátteret szeretne, tehet bele több fehér festéket, meg ilyen türkizesebben, aki sötétebbet, akkor értelemszerűen picivel több sötét festéket használjon. Jó, és jövök a szivacssal. És rányomkodom. Menjünk tovább. Kék, illetve fehér festéket teszek fel. A sötét kékből egyenlőre még nem, majd a csücsköknél, meg az aljánál fogok több sötét festéket használni. Most egy picivel világosabb hátteret szeretnék ide fölőre. Arra figyeljünk, hogy legyen festék a vásznon. Tehát ha nagyon kevés festéket használunk, akkor nem fogjuk tudni a szivacsal eldolgozni. Jöhet a szivacs. És rányomkodom. Egy nagyon szép kis márványos hátteret kapunk. Nagyon szeretem használni. Hopp, ráment az asztalra a festék, de nem baj, asztalról fel lehet törölni, kijön, lejön az akril, kézről is lejön, sőt, még a
mobiltelefonról, számítógépről is egyetlen egy dolog van, ahonnan én nem tudom kiszedni, az a ruha. Megnézzük most a kislány körül, úgyhogy itt a kontya környékét így végighúzom a zecsettel, tehát a kontúrjánál. Teszek föl rá egy kis türkiszt, illetve itt tényleg figyelek a körvonalánál, hogy megmaradjon a körvonal, a felrajzolt körvonal. Az, ha belemegyek az szivacsal, az nem probléma, tehát az nem gond, csak most, amíg teszem föl a festéket, addig oda kell figyelnem, hogy ne fessem le a kislánynak a körvonalát. Itt az állánál, homlokánál lehet nyugodtan váltani kisebb ecsetre is ennél a résznél, ha valakinek úgy kényelmesebb, én is egy picikét ezt itt a kisebb ecsettel fogom körberajzolni. Itt van a orra, és a keze, illetve az álla, meg a nyaka közötti részét is a kis ecsetemmel festem meg. Végighúzom itt a körvonalat, és teszek föl ide festéket, hogy majd szivacsal el tudjam dolgozni. Nézzük meg. Itt, ha belemegyek a kontúrjaiba, a szivacsal semmi probléma, azt feketével ki tudjuk igazgatni. Jó. Nézzük tovább. Türkisz fehér. Egy kis kék. Arra figyeljünk, hogy ne hagyjuk ki a vásznat sehol sem, tehát hogy mindenhol jól be legyen fedve festékkel, és ne maradjon ki sehol világ, vagy ilyen pöttyös része a vászonnak. Meghúzom a karjánál. Jöhet ide egy kis fehér. Nagyon szépek ezek a színek, ez a türkizes árnyalat, nagyon szeretem. Ha rózsaszínes hátteret készítünk, mert mint használunk a kékhez rózsaszín, az előbb-utóbb ilyen lilás árnyalatú lesz. Úgyhogy ha a meglévő kékbe szeretnétek rózsaszín festéket fölvinni, akkor azt tudom tanácsolni, hogy várjátok meg, amíg megszárad nagyjából ez a kék réteg, és utólag lehet egy-egy ilyen világos rózsaszín csíkot bele húzni, de azt is úgy, hogy keveritek a rózsaszín festéket a fehérrel, mert különben nagyon-nagyon sötét lesz. Nézzük tovább, másik oldalt. Illetve, amit fontosnak tartok, és mindig el szoktam mondani, hogy nem kell bosszankodni, nem kell félni a festménytől. Ha esetleg valami nem úgy sikerül, akkor sincs semmi baj, mert az akrilfesték az egy vízbázisú festék, nagyon könnyen, gyorsan szárad, és könnyen korrigálható. Tehát ha a festményünkben van olyan része, ami annyira nem tetszik, akkor egyszerűen várjuk meg, amíg megszárad, és utána ki tudjuk korrigálni egy másik réteg festékkel. Megpróbálom itt a hajánál szépen végighúzni. Hát ott belementem a fejébe, de látom még a kontúrvonalat, úgyhogy azt majd feketével ki tudom igazgatni. Így. És itt is ugye azért haladunk ilyen kisebb területekkel, mert ha beszárad a festék, akkor nem fogjuk tudni így megnyomkodni a szivacsal. Úgyhogy ezért célszerű mindig egy pici területet befedni festékkel,
és úgy haladni szépen lefele. Na nézzük, mi van még itt. Legyen ilyen kék meg fehér. Ha túl gyors a videó, nyugodtan állítsátok meg, mindenki a saját tempójában haladjon és készítse el a festményt. Ide teszek egy pici sötétkéket is a szélére, és összedolgozom a szivacssal. Jó, jöhet itt a karja alatti rész, meghúzom a kontúrt. A ruhájánál is, illetve a lábánál. És ide teszünk egy kis világosat, egy kis fehéret. Rózsaszín háttérhez még annyit mondanék, hogy ugye a tollak, amiket fel fogunk tenni a kislányra, azok többnyire, tehát fehér, rózsaszín, illetve lila. Úgyhogy arra azért figyeljünk, hogyha több rózsaszínt szeretnénk belevinni, akkor azért itt a kislány körül, tehát ahol majd a lelógnak itt a tollak a ruhájánál és a lába felé, ott azért próbáljuk meg picit más árnyalatúnak tartani a festményt, tehát akkor inkább kékesebben, vagy inkább lilásabban, tehát attól függ, hogy ki milyen színeket, vagy milyen hátteret készít. Itt még látom, hogy kilógott egy kicsit a háttér, úgyhogy azt megigazgattam. Picit bevizezem az ecsetemet, és akkor itt a pocakjánál meghúzom a kontúrt. Így, és jöhet bele egy kis festék, és elfogyott a fehér. Úgyhogy én még teszek ide fehér festéken. És jöjjön ide egy kis sötétkék. A festményünknek a széleit, tehát itt oldalt, meg a tetejénél, az aljánál is le fogjuk fedni festékkel. Tehát mindenképpen jól mutat az, hogyha mondjuk feltesszük a festményünket a falra, és a széleik azok le vannak festve, és nem ilyen csupasz fehéren világítanak a falon. Úgyhogy azt is le fogjuk kenni. Ezt lehet úgy is, hogy most, ahogy haladgatunk, most is lehet itt oldalt lekenegetni, de a végén is lehet, majd amikor elkészítjük a kislányt is feketével, és ugye a szivacsunkon lesz sok-sok festék, kék festék, akkor csak majd így körbe húzzuk a széleken a szivacsot, és akkor nagyjából mindenhol ugyanazt a árnyalatot kapjuk a széleknél. Így. Jövünk lejjebb, egy kis türkíz. Mindenképp bátorítani szeretnélek titeket arra, hogy nyugodtan engedjétek el a fantáziátokat, tehát kísérletezzetek bátran a színekkel, lehet használni többféle árnyalatot is, nem kell arra törekedni, hogy olyan legyen, mint az enyém. Minden festmény egyedi. Én sem tudok két egyforma ugyanolyan festményt készíteni, már csak azért sem, mert lehet, hogy valahol, valamelyiknél mondjuk több sötétkéket használok, valamelyiknél pedig több türkiszt. Úgyhogy olyanra készítsétek el a festményt, amilyenre
nektek tetszik, tehát mindenképpen ezt tudom tanácsolni. És hát ugye, ami nagyon fontos, hogy jól érezzük magunkat a festés közben, és ne bosszankodjunk semmin, hiszen mindent ki lehet javítani. Még a feketét is. Jó. És a következő oldal legyen itt. Picikét bevizezem az ecsetet, nem kell nagyon, és jöhet bele türkiz, kék, fehér, épp ahogy tetszik. Ha esetleg megszáradna a festék, és amikor elmegyünk a szivacsal, nem tudjuk rendesen eldolgozni, mert mondjuk túl nagy területet fettünk be egyszerre, akkor sincs semmi gond, akkor viszont hozzunk vissza még egy kis festéket ugyanarra a területre, és el tudjuk majd dolgozni a szivacsal is. De még egy kis fehér. És ha belemegyünk a szoknyájába, a lábába, nincsen semmi gond, annyi, hogy lássuk azt, hogy hol van a kontúr, hogy hol kell majd a fekete sziluettet megfesteni. Még egy picit vizezem az ecsetemen, és erre jövök, és már megint elfogyott a fehér festékem, úgyhogy mindjárt meghúzom itt a kontúrt a lábnál. És teszek fel festéket, mert ez így nem elég. És ugye itt látszik is, hogy ugye fehér kihagyott a vászon, tehát az nem fehér festék, hanem az a vászon. Lehet, hogy a kamerán keresztül nem látszik annyira, de élőben igen. Úgyhogy itt mindenképpen még jövök festékkel, hiszen nem szeretném, hogy átüssön ott a vászon, mert az annyira nem szép. Vizezem egy picit az ecsetemet, és itt a kontúr mentén végighúzom. Jó, most jöhet a szivacs, még mielőtt beszárad itt teljesen. Itt is látszik, hogy belementem a lábába a kék festékkel, de nem baj, tehát azt majd ki tudom igazgatni. Most pedig túl sok fehér festéket tettem föl, de nem baj. Jöjjön egy kis kék, főleg ide a csücsökre, meg türkiz, vegyesen jöhet minden úgy szép. És eldolgozom a szivacsal. Ha túl sok festéket teszünk föl, akkor ilyen buborékos lesz a textúrája, azt is el tudjuk dolgozni szivacsal, úgyhogy amiatt sem aggódjunk. Mindent lehet korrigálni. És akkor jöjjön erre. És itt már azért egy picikét sötétebben. És megnézem, hogy mindenhol be van-e fedve a vászon, vagy esetleg valahol pöttyös. Ott volt még pöttyös. És
most megnyomkodom. Ezt is. Na. Nagyjából elkészült a háttér, még szépen végignézem, hogy van esetleg valahol olyan terület, ahol átüt, nem látok rajta. Letörlöm az ecsetemről a festéket, a kéket. Ne legyen nagyon sok rajta, mielőtt beteszem a vízbe ázni. És most egy picikét megsötítítem a csücsköket. Én általában azt szoktam csinálni, tehát hogyha olyan festmény van, ahol mondjuk ilyen a háttér, és mondjuk nem egy tájképről van szó, a csücsköket, illetve a kereteket én szeretem egy picit besötétíteni. Egyrészt ad a festménynek egy keretet, és automatikusan középre vonza a tekintetünket. Ebben a sötét kékben, amit ide felraktam, ebbe egy picikét belemártogatom a szivacsomat, és itt a csücskökbe elkezdem így eldolgozgatni egy kicsit erre. Nézzétek meg, hogy tetszik-e így, ha igen, akkor lehet csinálni, ha annyira nem tetszik, mert túl sötétnek tartjátok, akkor lehet ezzel a másik féle kékkel, amit használtunk, azzal is sötétíteni. Én szeretem ezt a lépést mindenképpen elkészíteni, nekem nagyon tetszik, hogy így keretben van a festmény, de hát ugye mindenkire rá van bízva, hogy neki mi tetszik, ha annyira ez nem szimpatikus, akkor ezt a lépést ki lehet hagyni. Itt egy picit még. Erre. Két oldalt. És nem muszáj, hogy végig jöjjön a két oldala, de az alsó csücskökre én még itt teszek sötétebb festéken. És ha túl sötét, akkor még mindig lehet világosítani egy kis világos kékkel, türkizzel, fehérrel. Tehát ezzel nem rontunk el semmit. Tehát, hogyha föltettük és nem tetszik, akkor nyugodtan lehet igazgatni rajta. Mindjárt meg is mutatom. Ide egy pici fehéret fogok még nyomkodni a szivacsomról. És tompítom ezt a sötét részt. És ugyanúgy egyébként, tehát hogyha elkészítettük a festményt, és túl sötétnek találjuk, akkor lehet bele egy kis fehér festéket tenni, ha túl világosnak, akkor lehet bele sötétebb árnyalatokat is tenni. Még egy picikét itt megdolgozom. Még egy kicsi sötétet. Én szeretem, úgyhogy én még teszem bele egy kis sötétet. Csak a csücskökbe ide. Ide is még. És a tetejénél. Picit kattog itt a vászon. Nyomkodom rá a szivacsot, de mindjárt abba hagyom. És nem fog kattogni. Így. Jó. És ugye most van az, hogy tele van a szivacs festékkel, egy picit meg lehet emelni a vásznat, és akkor így végig tudjuk simogatni így az oldalán, mindegyik oldalán ezt a festéket. Ha kevés a festék a szivacson, akkor lehet még venni fel, ugyanígy, és mind a négy oldalánál be lehet kenni, hogy ne legyen fehér. Így.
jöhet a másik. Jó. És az utolsó. És mivel nem teszem föl teljesen az asztalra, csak egy picikét megemelem, ezért ezzel nem kenem össze az asztalt. Aki állványon dolgozik, annak még könnyebb dolga van. Egyetlen egy dologra figyeljen oda, hogy az egyik oldalát hagyja ki, amíg megszárad a maradék három, és csak utána fordítsa föl, és kenje le. Tehát ezt a legvégén is le lehet kenni, mivel ugye egy színről van szó. Na. Így. Nagyjából. Így remélem látszik is, és nem lóg ki sehol sem a kamerából, de most úgyis a feketével fogunk haladni tovább, úgyhogy a kislány az biztosan látszik. Feketével haladunk, úgyhogy teszek föl egy kis fekete festéket a tányéromra. Ez így sok, de nem baj. És én most a kisebb ecsettel fogok tovább dolgozni. Tehát ezzel a kicsi lapos ecsetemet szépen kimosom. És itt megtörölgetem teljes hosszába az ecsetet, hogy sehol se csöpögjön le a víz elsősorban. Hogy fogunk dolgozni a feketével? Ugye a kislány teljesen be fogjuk festeni. Ez egy sziluett. És a fekete festékkel úgy tudunk szépen dolgozni, hogy egy picikét higítjuk. Tehát bevizeztem az ecsetemnek a végét, a sörte végét, és itt elkezdem beledolgozni a fekete festékbe ezt a vizet, és ugye egy picit higítom ezáltal a festéket, és jól beledolgozom a sörtébe is. Jól ellapogatom. Nagyon fontos az, hogy ne legyen bumszli az ecsetem, tehát hogyha túl sok festék van rajta, akkor csak így leszedem a szélével, a tányér szélével, és elkezdem befesteni a kislánynak a fejét. Nyugodtan lehet forgatni a vásznat, tehát hogyha valakinek nem esik kézre ez a mozdulat, akkor bátran fordítsa meg a vásznat, hogy közelebb legyen hozzá a kislánynak a feje. Lehet, hogy én is mindjárt megfordítom, mert itt aztán nem látom, hogy mit csinálok. Így végig a kontúr mentén. Tolt neki valahol az orra. Azt majd a kis ecsettel fogom visszafesteni. És meg is fordítom a festményt, mert nem esik egyáltalán kézre a mozdulat, és nem is látom, hogy mit csinálok. Úgyhogy így jöjjön a fekete, már is egyszerű, közelebb van, látom. Végig húzom az ecsetemet, tehát ráfektettem a vászonra, és így végig húzom a kontúr mentén. Itt még ugye eléggé híg maradt még mindig a fekete, úgyhogy azért nem vizezem. Ha esetleg valakinek már elfogyott a víz, meg olyan sűrűbb, nem csúszik annyira jól az ecset a vásznon, akkor nyugodtan higítsa fel egy kicsit a festéket, de tényleg figyeljünk arra, hogy így ne legyen ilyen nagyon folyékony állagú, tehát az nem jó. Csak egy picit legyen hígabb, hogy könnyebben tudjunk vele dolgozni, de hát ugye ez az enyém sem folyik. Nem áll ilyen, nem is tudom, krém formába, de nem folyik egyáltalán. Úgyhogy erre figyeljünk oda. Jöhet itt a feje, és én itt rámentem, úgyhogy kékkel, úgyhogy ezt itt ki is igazgattam. Vizezem az ecseten, és egy újabb adag
fekete festéket, itt egy picikét hígítok, nem nagyon, picit jól beledörgölöm az ecsetemet, a sörtéken, leszedem a fölösleget, és befestem. Itt a közepén már ugye bátrabban lehet, hiszen itt nem nagyon tudunk kimenni a kontúrból, de azért figyeljünk, mert balesetek történhetnek. És itt a nyaka, az pedig erre. Oké, jöhet a karja. Picit hígítom megint a festéket. Beledolgozom. És most, ugye mivel pici részről van szó, tehát keskenyebb vonalakról van szó, nem ráfektetem az ecsetemet, hanem az ecsetem élével fogom meghúzni a vonalakat. Azt pedig úgy csinálom, hogy merőlegesen ráhelyezem az ecsetemet a vászonra, és végig húzom rajta. Most ugye mutatom így, ez nem merőleges, csak mutatom, hogy ugye ez a mozdulat lesz, csak így merőlegesen végig húzom a felrajzolt kontúr mentén. És ha eléggé felhígítottuk a festéket, akkor ezt nagyon egyszerűen meg tudjuk tenni. Ha nagyon sűrű a festék, akkor nem fogja így végighúzni ezeket a vonalakat, hanem megakad a festék félúton. Úgyhogy ezért is mondtam azt, hogy mindenképp célszerű egy picikét hígítani. Jó. És hát ugye ne legyen fehér sehol, itt még nekem fehér, de itt valahol van egy új, úgyhogy azt úgy megfestem, illetve a kicsi tűhegyű ecsetemmel fogom majd kikorrigálni itt a dolgokat, tehát mint például az orra, meg ott ugye az ujjai, és akkor most jön a másik keze, és ugye figyeljünk arra, mert ugye még lehet, hogy bőven vizes a hátterünk, vagy nedves, nem száradt meg, óvatosan, ne nagyon nyomjunk bele a kezünket, ha még nedves. Ha megszáradt, akkor lehet rátámaszkodni. És ha egy picit vastagabb a karja, vagy nem tudom, hullámosabb, picit csálé, semmi baj nincsen vele, nem kell rajta bosszankodni. Az összhatása nagyon szép lesz, az a lényeg, hogy jól érezzük magunkat festés közben, mert ugye hát arra van, nem arra, hogy bosszankodjunk. Igen, elképzelhető, hogy nem lesz olyan egyenes, nekem se sikerül mindig teljesen olyanra, amilyenre én azt elképzeltem, de mivel nagyon szeretek festeni, ezért nem bosszankodom. Ha meg valami nagyon-nagyon-nagyon kijött, valami fekete vonal, azt is ki lehet javítani a végén a kékkel, csak hagyjuk megszáradni. Még itt ezt a lábat megcsinálom, itt ezt a kontúrvonalat, mielőtt megfordítom a festményt vissza az eredeti formájára. Na. Így. És még mielőtt, és bedobom a vízbe az ecsetet, még mielőtt megfordítanám, fogom a pici ecsetemet, és ezzel kiigazgatom, ugye itt van neki egy nózia, így,
Itt vannak neki ujjai, hát kézfeje, ami nem sikerült elsőre befestenem. Hát itt ugye picit fehér a vászon, úgyhogy oda majd lehet, hogy visszajövök egy kis kékkel. Így. Vagy megvastagítom a kezét, de inkább visszajövök kékkel. Itt látok még a nyakánál, illetve itt látom még, ups, nem szabad belenyúlni. És ott is majd kékkel visszajövök egy picit kiigazgatni. És fordítom a festményt. A tűhegyű ecsetemet kimosom, letörölgetem, és leteszem ide oldalra száradni. Semmiképp se hagyjuk a vízbe. Tehát ez az egyetlen olyan, hát illetve semminek sem jó, de mondjuk egy másfél-két órát kibír a lapos ecset, hogyha vízben ázik, viszont a tűhegyű ecset nem. Tehát a tűhegyű ecset az el fog görbülni, és eléggé használhatatlan lesz, hogyha sokáig ázik a vízben. Sokáig, hát akár 20 perc is sok lehet. Letörölgettem az ecsetemet, és jövök tovább, és ugyanazt csinálom, mint korábban, egy picit bevizezem a, hát ez nagyon vizes, úgyhogy itt leítatom a fölösleget, bevizeztem az ecsetemet, és itt összedolgozom megint a festékkel. Jó. És akkor jöhet a ruhájának a többi része. Itt figyeljünk arra, hogy ha esetleg kihagytunk hátteret, akkor nyugodtan festünk bele egy picit, szélesítsük meg ezt a ruhavonalát. Egyrészt úgyse fog látszani, mert ott lesz a toll nekünk, de ha a toll mégis egy picit átsejlik, vagy nem tudom, megfújja a szél, és belátunk a tollak alá, akkor ne a fehér hátteret lássuk, hanem legyen ott valami szín, úgyhogy mindenképp érdemes elfedni a fehér hátteret. Így. Jöhet még fekete. Valami festékdarab, megszáradt festékdarab. Vizezem az ecsetemet, és hígítom egy picit ezt a feketét. És jöhet a lába. A lábánál ugyanúgy csinálom, ahogy a karoknál, az ecsetem élével húzom meg a vonalakat. Nyugodtan forgassátok a vásznat, tehát el lehet fordítani oldalra is, hogyha úgy jobban kézre esik a mozdulat. Én megpróbálom itt végighúzni ezt a fekete vonalat. Kiigazgatom. Így. Jó. Vízezem az ecseten, és fekete festékkel végig festem, és itt volt az, hogy erre belejöttem a lábába. Így. És ezt most kiigazítom. Jó. Nagyjából kész is van a fekete sziluett, még érdemes rajta végignézni, tehát ott, ahol esetleg nagyon vízeztünk, ott lehet, hogy nem teljesen fekete az a fekete, hanem egy kicsit ilyen szürkésebb átlátszik,
Ott érdemes lekenni még egy réteg fekete festékkel. Itt már ugye annyira nem kell tőle félni, hiszen már van alatta egy alapréteg, tehát nem kell teljesen kijönni a kontúrig, de mondjuk a belsejének jól néz ki, hogyha az ott teljesen fekete és nem szürke. Én nézem itt a karjánál. Még nekem még egyébként itt a nyakrésznél is kicsit világosabb. Hát nem biztos, hogy ez a kamerán látszik, hogy világosabb, de meg tudjátok nézni élőben, hogy milyen a festményetek. És ugye annak megfelelően tudtok korrigálni. Én még lekenem még egyszer a fejét. Ugye itt a nyakánál. Én nagyon látom, hogy kicsit világosabb, úgyhogy kiigazgatom. Ja. Ruhájánál nem, hiszen azt úgyis lefedjük lent, viszont itt a lábánál még lehet, hogy igazítok egy kicsit, bár ugye ez még nem száradt meg. Jó. Oké. Elkészült a kislány, és hát ugye a fekete ecsetet már nem fogjuk használni, de azért leszedem róla a festéket, és úgy teszem bele a vízbe. Hanem még ugye vannak ezek a részek, amiket mondtam, hogy átlátszik fehérrel a vászon, és azt én kékkel kiigazítom. Úgyhogy most bevizeztem az ecsetemen, és jövök erre, teszek hozzá egy kis türkiszt, mert szerintem az ilyen kékes türkizes árnyalat, ami ott van a hajánál is, meg az arcánál is, és a pici ecsetemmel csak itt meg igazgatom ezeket a fehér részeket. Hogy ne látszódjon, hogy ott fehér. Itt a karjánál is van. Hát jó sok helyen van. De hát az nem baj, hiszen tudjuk igazítani. És még erre is. Tehát ha már csináljuk, akkor csináljuk jól, ugye? És igazítsuk ki, sokkal jobban fog mutatni, ha nem lesz ott fehér sehol. Itt van még a derekánál, itt a lábrésznél, elől a pocaknál is van, ezt egy picit elforgatom, mert nem szeretnék belemenni a feketébe. Jó, és itt vettem még észre egy csíkot, azt nem tudom, hogy került oda, hogy hagytam ki, de most le tudom mindent igazítani, ami igazításra szorul, és hát ugye ez is azt mutatja, hogy lehet korrigálni a festményen. Oké, még hol? Talán még itt egy kicsit, meg itt fölül. Jó. Jó, lemosom az ecsetemet, és most nincs más dolgunk, mint megvárni, hogy teljesen megszáradjon a hátterünk és a kislány is. Úgyhogy szerintem tegyük félre ezt a festményt egy olyan 15 percre körülbelül, addig lehet inni egy kis üdítőt, vagy nem tudom, tehát ki mit szeretne, vagy az is lehet, hogy uzsidő van, úgyhogy uzsizni is lehet, és amikor már megszáradt minden, tehát megszáradt a háttér is, már megszáradt a fekete, csak akkor jövünk a tollakkal,
és a ragasztóval. Nézzük ezeket a tollakat. Ugye volt a csomagban egy ilyen kis zacsi, és ebben vannak a tollak, illetve a gyöngyök. Kiveszem. Így, van még benne? Valahol még van. Igen. Több nincs semmi. Így. És ugye itt vannak a gyöngyök. Tehát van egy 4-es gyöngy. Azt majd a derekára fogjuk ragasztani. Illetve van ilyen 6-os gyöngy, ez pedig ide jön majd a kontyába. Ezt egyelőre így félreteszem, ezek öntapadós gyöngyök. Amivel nekünk most foglalkozni kell, az a toll. Van itt nekem ilyen ragasztó, illetve olló, és ugye ezzel fogjuk felragaszgatni a tollakat. Amit én szoktam figyelni, hogy ugye a hosszabbakat, tehát ami hosszabb toll, azokat rakom le. Úgyhogy itt első körben azt csinálom, hogy nagyjából megpróbálom beigazgatni, hogy miből hova teszek. Ez is hosszú, lehet ide. És akkor a többit, az pedig, hú, ez is milyen szép hosszú. Így. És a kicsiket majd a tetejére, úgyhogy ezeket a kicsiket most egyelőre félreteszem ide. És nézzük ezeket, attól ez jön oda, és akkor ők lesznek először föltragasztva. Amiért kell nekem az olló, hogyha esetleg túl hosszú itt ez a kis része a tollnak, akkor ezt itt le lehet vágni, így, és akkor ragasztóval ide teszek egy kis ragasztót. Na, mi történik? Tönkre ment volna a ragasztóm időközben? Pedig nem. Hát. Van egy másik. Ugyanilyen. Na, nézzük ezt akkor. Szóval a ragasztó, igen, ez már jó lesz. Teszek ide egy pötty ragasztót a tollnak a végébe, és így ráhelyezem így a vászonra. Az ollóval is tudok segíteni, tehát így rá tudom egy picikét nyomkodni. Most még annyira nem fog kelleni ez a nyomkodás, de majd, amikor a következő réteget tesszük föl, akkor jól fog jönni. Itt is le vágom ezt a fölösleges részt, illetve ugye hát tudjátok méretre is igazítani a tollakat, hogyha esetleg túl hosszú, vagy túl a kicsit, nem olyan kisebbet szeretnétek, akkor meg tudjátok vágni, és akkor ezt pedig ide helyezem. És az ollóval oda nyomkodom. Lehet ezzel a ragasztópisztollyal is dolgozni, csak azzal óvatosan, mert hát ugye az forró, meg szál, meg minden, de aki nagy kreatívkodós, és csinálta már, tehát használta, azzal is lehet. Én most ezzel az egyszerű ragasztóval készítem el. Ezzel is megmarad. Tehát ezzel is ugyanúgy rajta maradnak a tollak a vásznon. Így. Úgy. És a következő. Hát ennek így kéne lennie. Igen. Úgyhogy ezt itt lecsípem. És a másik oldalára teszek ragasztót. Ide a végébe.
És egy picit eláll a vászontól, az nem baj, az jó. Tehát azt hagyjuk, akkor úgy lát, ez is így fájjon a vászonról, de én azt úgy hagyom, mert az kifejezetten jó, jót mutat. Na, nézzük a következő réteget. Legyen, hol vannak a pindurkák? Ez a pindurka, meg ez is. És akkor a következő réteg, az pedig legyen ez a három. És itt a következő réteget, mert a kettő közé fogom ragasztani, tehát a két felragasztott toll közé leveszem róla a... De egyébként, ha ezt így meghajlítjuk, így, és úgy ragasszuk oda a vászonra, akkor jobban kiemelkedik a levegőbe, úgyhogy akár úgy is lehet, de én most ezt nem szeretném. Nézzük csak. Egy ragasztó. És kettő közé. És jön az ollom, és igazítom. Még azt nézem, hogy igen, ez jön majd ide, ez pedig meg ide. Na. És egy tollas lesz minden, tehát azért szállnak ezek a kis tollak. Azt majd le fogjuk söpörni a vászonról. Először is az a célunk, hogy fent ragadjon. Kettő közé. És megnyomkodom. Jöhet ez is. Ez pedig ide. Ezt nem vágom meg, mert ez elég pici. Úgyhogy kicsit hosszabb részre tettem ragasztót. Igen, itt a olló egy idő után elkezd ragadni, úgyhogy azt csinálom, hogy leszedem az ollóról a ragasztót, ami ott van, és megnyomkodom ezeket a tollakat, és akkor jön az utolsó kettő, és azon gondolkodom, hogy lehet, hogy ezt a pindurit, ezt ide fogom tenni, ezt pedig ide oldalra inkább, igen. És a picit már itt behajtom, így, a végét megcsíptem és behajtottam, és ezt már úgy fogom oda fölhelyezni, hogy nem vágom le, hanem egy picikét elálljon a festménytől, úgyhogy itt a behajtott részre teszek ragasztót. Így. Hát ennyire azért ne álljon el. Csak egy kicsikét megnyomkodom. Rá kell szorítani egy picit. Hát ez nagyon eláll így, úgyhogy megtöröm a tollat egy picikét, de ha nem tetszik, akkor meg egyszerűen leveszem és levágdosom ott azt a részt. Na nézzük még egyszer, megnyomkodom oda. Igen, ez most már így kezd alakulni. Jó. És akkor jöjjön, hát ezt lehet, hogy le kéne valamivel szorítanom, úgyhogy én ide rárakom ezt a tubust, úgy ragadjon össze,
és ezt pedig ide teszem. Levágtam ennek a tetejét, és ezt a ragasztót pedig, vagyis tollat pedig erre. Jó, megfordítom most a festményemen, és megnézem, hogy mi a helyzet itt a tollaknál. Tehát itt, hogyha esetleg tartunk attól, hogy nem fogja berendesen, vagy fel fog jönni a toll, akkor még lehet bele egy kis ragasztót tenni ide a végekbe. Mindenképpen várjuk meg, amíg megszárad a ragasztó, tehát nem fordítsuk föl idő előtt a festményünket. Ide tettem még egy kis ragasztót, nem tudom, mit kezdjek ezzel a tollal itt, nagyon feljön, bár azért annyira nem vészes, lehet, hogy úgy hagyom. És itt megnyomkodtam egy kicsit ide bele a ragasztóba a tollakat, itt is, és most más dolgunk nincs, csak megvárni, hogy száradjon. Amíg szárad, addig felragasztom a gyöngyöket, először is ide a hajába. Ha összefűzve érkezik, tehát hogyha ilyen vonalban van, akkor lehet egybe, ha egyenként, akkor csak így egymás mellé helyezzük. Nézzük csak meg, hogy van ez. Mekkora. Az a lényeg, hogy a közepén legyen. Így, pont jó. És irányomkodom. Ez öntapadós, ezt nem kell külön ragasztani. És ugye itt még várok egy picikét a ragasztóval, hogy megszáradjon, és amikor megszárad, akkor felragasztom oda is a gyöngyöket. Amíg az ott szárad, ezt így betekerem. Amíg szárad a toll, addig aláírjuk a festményt, hiszen ugye minden művész aláírja a festményét. Általában a jobb alsó sarokba szoktam aláírni, és ugye ez elég sötét rész, azon gondolkodom, hogy lehet, hogy egy kis világos kékkel fogom aláírni. Innen veszek ki ebből a sötét kékből. Így. Illetve egy kis fehér festéket teszek még oda. Nem sokat. Így. És ami a trükk, hogy alaposan be kell vizeznünk az ecsetet. Tehát ha száraz festékkel dolgozunk, meg ezzel a vékony tűhegyű ecseten nem fogjuk tudni szépen aláírni. Úgyhogy mindenképpen forgassuk meg a vízes ecsetet itt a festékbe, tehát higítsuk fel, úgyhogy aláírható legyen. De egyébként, akinek van otthon alkoholos filce, az nyugodtan aláírhatja filccel is. Miért mondom azt, hogy alkoholos filc és nem sima filc? Mert ha esetleg lekennénk, vagy lekezelnénk a festményünket későbbiekben itt körben, nem szeretnénk, hogy ugye feloldódjon a festék. És ugye az alkoholos filc ez nem oldódik fel. Na nézzük ide, akkor egy aláírás. Lehet monogramot, lehet vezetéknevet, teljes neven, kinek mi tetszik, évszámot is lehet. De írok egy évszámot, és akkor el is készült az aláírás. Mindjárt megnézem, hogy hogy áll a ragasztó. Még nem ragadt meg teljesen, de már szárad. Még megigazgatom a tollakat, és akkor itt van ez a kis pinduri gyöngy, sor,
Hát ezt nem sikerült az egészet levenni egyszerre, úgyhogy egyenként fogom felragazgatni. Ezt meg itt sikerült. Hát, van ilyen. Ez pedig ráragadt az ujjamra, de így picikét odébb helyezem. Így. És azt nézem, hogy ennek a gyöngynek lejött itt ez a ragasztó tappancsa. Úgyhogy ezt itt visszarakom. És felhelyezem a vászonra. Vagy egyébként ragasztóval is föl lehet ragasztani. Így. Jó. Megnézem a tollakat. Hagyjuk száradni, tehát addig ne emelgessük nagyon, amíg nem szárad meg teljesen. Ugye azért emeltem meg, hogy megnézem, hogy tényleg minden helyén van, tehát hogy nem hullik le csak így magától, és nem. Úgyhogy semmi más dolgunk nincs, mint megvárni, hogy megszáradjon a ragasztó, és mehet is a gyönyörű tollas díva a falra dísznek. Nagyon remélem, hogy jól éreztétek magatokat, jól szórakoztatok a festéssel, kicsit azért kikapcsolódtatok, elégedettek vagytok az elkészült festménnyel. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok.